előre. Kotyám már, mert nem bírok De te meg ne gádbomba menjél. Az anyád. Nem kell Várjatok vagyok. már meg minket borossal. Na bazd meg. Ennyi az bazony magához tépét. Menj már! Fussál! De mi hol Fuss, egyenesen fuss át a másik ajtóhoz. Nem lesz belőle gáz. Ennyi már! Látod? Ezek kancsalok. Mennék már! Mocskos zsidók. Bazony csak egy talált el, Geci. Crafting table. Crafting table. Craftoló, geci. Várjatok már meg Dick. Nincsen nagy agotok? Nekem Van, van kettő. egy. Bazd meg, mi az olávot enged itt? Itt van egy. Mentetek. Figyelj, olyat kell keresni. El ne bugázd. Olyat kell keresni, egy ajtót kell keresni. Így előtt tette punci. Jó fel, nyilat lők ide, át lehet simán futni. Én van nyilam, Geci. Ne közd, bazd meg. Gyere, fussál át gyorsan. Lopjam a izékből a nyilat. Mi? De megvárni luxus Bazd meg! Au, Őket au. Úgyse talál le. De nyilván, te tudod csak nyilván, kinyitni. A kurva anyátokat. Ez meg átjött a csugott ajtón. Hű, az anyját. Hé, szereztem 3 nyilat. Ez az! Hú, ekkora Isten király. Nehogy belök, de buzi. Ille, hogy megyünk vissza? Én elbasztom. Én már tudom. Én vagyok pókember. Bele ne ugor, te hülye. Nagyon nincsen nap. Meg kell húzni egy fákját. Indiana Jonesba. És itt merre menjek, az elhagyatott bányába? Vagy Egyenesen gyere. De hogy mész te? De szerintem ott de ott elhagyhatott bányánál is izé van csak. Ott én már voltam, ott... Ne, a fákjám! A büdös Fákjám. belegúztam. Bazd meg! Beledölöketek! Ne bugázz már a fákját, boly! Hogy? Az meg itt valahogy át kéne menni az alagat. Istenem! Azt a kurva. De most miért bazd meg? De hát nem tudtunk volna tovább menni sem. Remélem a pofádra esik valami. Miért láttad, hogy kellett volna menni? Hát soha. Igen, egy redstone fákját kellett volna. Hosszú. Kinél van az az egy csille? Nálam. Bazd meg. Irányító szoba. Kéne még 3. És itt hogy megyünk át, bazd meg? Anyádnál. Anyámnál biztos is be ott be meg itt. Na, bánya vagy irányítószoba? De nem tudunk sehova menni. Gyorsulni. Bánya vagy irányítószoba? Na, akkor add majd a izét a vigyót, aztán megnézem mi van arra. Na, De megnézem. ne nézd meg. Trollkodás, Jó, most akkor nézed te. elmenne a csille. De Bolyhi mit csináltál? Amúgy fiúk, De baszki! Bajtak reggálna. Oly, az öreg anyá. Az anyád! És fiúk, ott már voltatok egy ilyen nagy lábatónál, hogy megnyomtatok egy izé pressure plate? Tehát vagy mi? Geri, mi volt nálad? Az a csilla, ugye? Igen? Ez geci nagy, ez geci nagy. De bazzeg, ezt miért ütöttétek ki, Geri, Istenem? gyertek. Csille meg még mi? Ennyi. Nem. Aztán Bolyhi elbogázta. Az irányító szobába kellett volna menni. Ott azt Na. megnyomtátok ott? Csillét már adok. Van igen. csillém. Most elmegyek Gyere erre is. már ide. Erre is elmegyek meghalni. Mondjad, Miner. Bajhi, Azt ott maradj! megnyomtátok. Aha, én már megyek mindjárt, majd visszaküldöm a csillét. Hol? Aj, hát nem. Ott van egy pressure plate, hogyha ugrasz A kurva látod. anyját. De küldöm a csillét, ne vegyetek ki több csillét. Itt van 3 könyves poszt, meg 3 izé. De küldöm vissza a csillét, Teg már vissza, Speed. Chillé. Gondolom, baszki. Ez nincs elég hosszú. De Speed, mit csinálsz? Tettesével rakod, vagy nagyot ugrasz, te. Na. És Küld mindig vissza, azt szétvered. meg üssük szét. Várjál. Nem bírod oda rakni, mert Irányít. nincs fánk vagy. Most menni akar, most utol. Van egy aranyalma. Küld már van ott. Geri. Ja, horgászbottal kéne. Valaki találjon horgászbotot. Küld már vonatot. Kászoljatok horgászbotot, na. Minek? Aranyalmát szedd már ki. Mert azzal át lehet menni ott a Egy már innen, szakadék. jön vagyok a sorba. Jaj. Gyere, küldjetek már vissza egy Visszaküldtünk egyet. Visszaküldtük. De kettő. Egyet küldtünk csak. Nekem Kurva van gyorsan jön, segítségem, bazd meg, öcsém már nem végignézte ezt a Katamari videót, tehát... Akkor Zséda, valahogy Na, így visszamegyek, megkeresem, hol tették a csillét. Ennyi, átugrottam a bányánál, vagy az irányító szobánál, izén. A fáknál. Gyertek, itt átugrottam. Én meg itt... Én meg... És tudjátok mi a gáz, hogy itt lófaszítja, vissza kell ugranom. De várj, itt nincsen, itt gól. Figyelj, Speed! Ugorjál, Bazd meg, most buzogja. beszorultam. Na mindegy. Azt rájöttem, hogy merre kéne menni. Amikor elment, amikor oda... Amikor... Hogy a faszé nem küldetek vissza ezt. Figyeljetek, mikor odaértek a izéhez. Odaértek a izéhez. Kuss már! Odaértek az irányító szobához. Utána még egyszer. A kurva öreg anyám. De nem áll, menj le, seb.
Na, De hogy csináljuk horgászbot? Nagyon sehogy, minek? Figyeljetek, Ott ha oda... a vonat, a kurva isten Miner! Rájöttem, hogy Én hol itt kell vagyok mennem. már, én itt vagyok már. Ez a vonat a Miner visszaküldte. Ott van a... Erre beszáll, bazd meg. De lögd vissza a csillét, lögd már vissza, hogy mindannyian el tudjunk menni egyesével. Rájöttem, hogy merre kell menni, gyertek. Good Miner. De te repülsz. Akkor De gyere hogy? gyalog, bazd meg. Bazd meg. Vonat, Elhagytam lögd már a vonatot. vissza. Segítség, elhagytam a vonatot, bazd meg. Menjél te. Pihenő. Mi az, hogy a pihenőben nincs? Kiugrottam belőle véletlen. És master szoba. Jaj, Ah, bolyos. De Istenem, miért nem tud lemenni? Valakinek egy Szia Boros. Szia Bajhi. Itt vagy te buzat gyereke, faszén nem küldöttek nekem postát. Vagy mi az? Te én itt Állj átférek. már onnan. Szerő! Boros, állj már a sínre, bazd meg. A kurva anyát. Szakadti. Ingyen van. Hülye mászik. De jöttök már? Összes hülyét oda küldöm. Told neki, szobó. Menjél már. Anyátokat. Visszamegyünk. Istenem, bazd meg, valaki jöjjön már ide. Na végre legalább egy normál... Mennyi csillét hoztatok, Istenem? Na erre kell menni. De én Bocs, mindjárt ciki. meghalom, nincs életem. Geri, Onnan szoprítottam van a gomb. csipést. A kurva isten. Ne arra menjetek, egyenesen gyertek, itt a H épület. Kirkést szoptam 2 kanállal. Finom omló. Aztán itt hogy az anyámba menjek be? Erre H épület. Felé. Megmondom, Erre kell jönni. Geri, pókemberesen. Érted? Arra nincsen semmi speed. Na már én nem erre. Menjünk le az lépcsőn. De mintha mi itt már járt. Sötét van az apokalipszis. Pihenő. Itt még nem jártunk. Jönő. Eddig nem bírok bemenni az ajtót. Van Hogy ne sör. lenne. Elmegyek WC-re, jó? Enyém a sör. Itt a WC. Azt mondom, beragadtam az ajtóba megint.